Evangélium Szent Máté könyvéből. Abban az időben Jézus ezt mondta a főpapoknak és a nép véneinek. Hallgassatok meg egy példabeszédet. Volt egy gazda ember, aki szőlőt telepített, bekerítette sövénnyel, belül pedig a sziklába taposógödröt vágott és őrtornyot épített. Aztán rábízta a szőlőt a munkásokra és elutazott. Amikor eljött a szüret ideje, elküldte szolgáit a szőlő munkásokhoz, hogy a termést átvegyék. Ám a szőlőmunkások megragadták a szolgáit, szóval az egyiket összeverték, a másikat megölték, a harmadikat pedig megkövezték. Erre más szolgákat küldött, többet, mint először, de ezekkel is ugyanúgy bántak. Végül a fiát küldte hozzájuk mondván, a fiamat csak megbecsülik. Amikor azonban a szőlőmunkások meglátták a fiút, így szóltak egymáshoz. Ez itt az örökös. Gyertek, öljük meg, és miánk lesz az öröksége. Meg is ragadták őt, kidobták a szőlőből is, megölték. Amikor megjön a szőlőskert ura, ugyan mit tesz majd ezekkel a szőlőmunkásokkal? Ezt válaszolták. Gonoszul elbánik a gonoszokkal, a szőlőt pedig más munkásokra bízza, akik idejében átadják neki a termést. Jézus így folytatta. Nem olvastátok soha az írásokban? A kő, amelyet az építők elvetettek, mégis szegletkővé lett, az Úr tette azzá, és szemünkben csodálatos ez. Ezért mondom nektek, az Isten országát elveszik tőletek, és olyan népnek adják, amely majd megtermi annak gyümölcsét. Ez az evangélium igéi. Krisztusban szeretett testvéreim, két példabeszédet hallottunk, amelyet meg kell fejteni. Erre mondja az Úr Jézus azt, hogy aki annyi figyelmet sem szentel az ő beszédeire, példabeszédeire, hogy megfejtse, az ne is értse meg, ne is üdvözüljön, nem kárhozzon el. Azért testvérek, az valami szédületes, hogy egy emberi életben végig nem merül fel az, hogy honnét jöttünk és hová megyünk. Hogy soha kezébe nem veszi a vallási irodalomnak a drága gyöngyét, az evangéliumot. És ezt szoktam mondani, annyi szellemi erőt nem fordít arra, hogy mit mond Jézus, mint ahogy egy új konyhai gép leírását meg elolvassa. Tehát az ilyen önmagát büntette meg. Két példabeszédet hallottunk, az egyiket Izaiás könyvéből, a másikat Szent Máté evangéliumából. Tipikus esettel állunk szembe. Igazából az Ószövetség nélkül nem érthető az Új Szövetség, viszont az Új Szövetségben teljesedik be az Ószövetség. Amit Isten egybe kötött, azt ember szét nem merje választani. Az Izaiás féle példabeszédben az Úr szőlője Izrael, Júda. Vagyis a választott nép magunkra alkalmazva a szőlő, amelyről Isten gyümölcsöt akar szedni, az az ember. A teremtőnek az ültetvénye a világ mindenségben. És csak az érdekli, hogy az ember terem egy gyümölcsöt. Isten semmit sem vár a kőzetektől, a növényektől és az állatoktól. Az egész roppant méretű anyagi univerzum számára, bocsánat a szóért, unalmas. Csak az van benne, amit ő belehelyezett. Ki a kerubok fölött trónolsz, és átlátod a mindenséget. Azt a milliárdszól milliárd törvényt, ami működik, azt mind látja. És semmi meglepetés nem lesz. Semmi. Mert ez a világ mindenség nem szabad. Isten számára semmi új nincs az anyagi világban és az élő világban. Egyedül az ember szabadította fel, vagyis olyan személyiséget adott neki, aki szabad.
A világmindenség nem szabad. A szabadságunk nem az evolúció terméke. Nem kell ám fölmenni az égbe, a második törvénykönyv szerint, meg átmenni a tengereken, hogy rádöbbenj Istennek a műveire, elég csak a szívedbe leszállni. Elég csak azon elgondolkodni, hogy mi az ember. Isten csak az érdekli, hogy ez a szabad ember válaszol-e a szeretetére. Egyébként abban is képmása vagyunk az Istennek, hogy tulajdonképpen azért minket sem lep meg semmi. Tehát, ha a tudósok felfedeznek valamit, örülünk, hogy felfedezték, de ez benne volt a világban. Az csak egy következmény, hogy mi rájöttünk, egyedül min lepődsz meg, ha azt mondja neked valaki, szeretlek. És ezt nem csak mondja, hanem az életét odaadja. Te is olyan vagy, mint az Isten. Semmi se érdekel ebbe a világba úgy, mint ez. Ez pedig nem a gép mondja neked, hanem egy szabad valaki, aki azt is mondhatná, hogy gyűlöllek. Testvérek, szédületes, fogható alapja van Krisztus tanításának. Buddhájénak nem. Az más. Amikor azt mondja, hogy el kell felejteni a szeretetet, gyűlöletet, az, hogy én meg te, mert csak egy van, minden egy. El tudod azt fogadni? Testvérek, nem csak egyfajta apostázia van ma Európában és Amerikában, hogy elhagyják Krisztus, hanem egyfajta logikátlanság is. Nincs kiművelve filozófiailag az ember. Nem képes elgondolkodni egy csöndes vasárnap délután, hogy honnét vagyok én. Az énem, hogy szabad vagyok. Isten nem a szőlőtőkéről akar venni szőlőt, mert az senkit nem lep meg, hogy a szőlő a szőlőt terem, nem pedig gránátalmát. Legfeljebb örülünk, hogy sok a termés. Az a természete. Be van kódolva. És ahogyan te se lepődsz meg mindezen, az Isten se érdekli. Nekünk teremtette, hogy környezetünk legyen. Tehát amikor azt mondja, hogy Izrael férfia, Izrael népe, a választott nép, vagyis maga az ember, az emberiség az én szőlőm. És vártam, hogy teremjen. Várta. Isten vár valamit, és ez csodálatos. Nem szőlőfürtöket keres szőlőtőkén, hanem a mi életünkben keresi, hogy van-e valami ingyenes. Testvérek, nagyon nehéz ingyenesen szeretni. Ingyenesen jót tenni. Érdekeltek vagyunk benne. Nem baj. Majd Isten kirostálja azt, hogy mi benne az, ami jó, és mi az a rossz. De ha életünkben sose sincs olyan, hogy egyedül az Isten tudja, és semmi hasznom nincs belőle, hanem szeretetből megtettem. Ha ez megvan, akkor biztos, hogy az üdvösség útján járok. Isten nem érdekli az anyagi univerzum, az a mi környezetünk. Szinte unalmas neki, mert mindent ismer. Semmi. Tudja az állatok törvényeit, semmi meglepő nincs benne, amit a kutya meg a macska tesz a következő pillanatban, azt kell tennie. Az univerzum nekünk is izgalmas is, de unalmas. Semmi se lephet meg bennünket úgy, mint amikor azt mondja neked valaki. Hát a kisunokád mondjuk. Vagy amikor beszélni tanul a kislányod, kisfiad, hogy édesapa, szeretlek. Ezt nem az evolúció hozta létre. És ez a kereszténység alapja. Testvéreim, azt mondja Simon Weil, hogy mi, akik keresztény nevelést kaptak, mert ő nem, ő zsidó volt, de azt se hitte. Hanem Krisztus megragadta ezt a filozófus nőt. Csodálatos, ahogy lát. Azt mondja, hogy azok, akik a keresztény nevelést kapták, azoknak a lélek egy alsóbb rétegét fogta csak meg a kegyelem, ami nem is járt ki nekik. Hű, de így van. A léleknek ez az alsóbb rétege az, hogy egy karácsonyt végigéltünk. Érzelmek, és azt se tudtuk, hogy kicsoda Jézus, csak később. A húsvét. Egy búcsújárás.
az egyháznak ez a gyönyörű liturgiája, Mozart miséje. Bámulatos. És mindez úgy Isten felé vitt volna bennünket, de ha egyszer itt fönt, az értelmünkben nem döntjük el, hogy maradunk, akkor nem vagyunk keresztények. Akkor maradnak csak az léleknek az alsóbb rétegei, a népszokás, az, hogy hát a vasárnaphoz hozzátartozik, hogy közösséget formáló valami a mise. Testvéreim, nem. Ha csak az, amit az első nevelésből magunkba szívott a psziché, ha az maradban bennünk, akkor méltatlanul vagyunk itt most a padokban. És sokkal értelmesebb, aki értelmi érvek alapján kivonul, mert az még visszajöhet. Hány keresztény öntudatlanul keresztény, és öntudatlanul vonul ki. Egyszerűen tegnap még misére járt, elköltöztek a városba, ott nem szokás, ott meg nem jár. Hát ennyi. Testvéreim, hatalmas szellemi munka folyik a misén, az ige hirdetésben. A világmindenségben, a világmindenségben egyedül az embert érdekli az Isten. Semmire se kíváncsi. Miért? Mert ő maga a szeretet. Ő szabad. És amikor megalkotta az embert, akkor azért alkotta, hogy szabadon szeresse. És azt is megadta neki, hogy bűnt követhet el, nem csak a jót teheti. Illúziókba mehet. Azt is megadta neki, hogy ateista legyen, tagadja őt azért, hogy szabadon válassza. Nem kódolta be az embernek az agyát és a szívét, hogy muszáj engem szeretni. De azért kinyilatkoztatta magát Krisztusban, akiben bebizonyította szeretetét. Amikor az embertől valamit vár, akkor az az emberi szabadság által lehetővé vált tiszta szeretet. Az ősbűnnel megromlott a szabadságunk és szeretetünk is. És amikor kiválasztotta Ábrahámot, éppen ezt az ingyenességet kérte tőle. Öregségében nem volt fia, és azt mondta Isten, nagyon sok utódod lesz. Hát hogyan? Nincs fiam. Megkapta, megszületett az egyszület. Csak azt mondta, most vágd le őt, áldozd fel, mint egy bárányt, ahogy a pogányok teszik rettenetes kánaáni kultuszokba. Erre a modern ember úgy fölcsattan, ne csattanj föl. Vágd meg a történet végét. Isten nem azt akarta, hogy megölje a fiát, hanem hogy megölje önmagát. Ott lépdel előtte a bizonyíték, hiszen abba a fiúba szinte adva van a nagyon sok nép lehetősége. És azt mondja, most távolítsd ezt a biztosítékot. És mikor felemeli a kést a fiára, azt mondja, ne tedd, nem ezt akartam. Hanem azt akartam, hogy úgy bízzál bennem, hogy semmiféle biztosíték nincs. Hihetetlen. Innét származik a zsidó vallás, és Krisztus csak ezért jöhetett el, mert egy ember ezt megtette. Biztosítékok nélkül, ingyenesen, azért, mert az Isten mondta, akkor majd föltámasztja. Isten majd gondoskodik, ahogy mondja Ábrahám. Testvérek, az Ószövetség tele van terméketlen szőlőkkel, bűnös emberekkel, akiket csak a világ, a test és az önzés törvényei irányítják. De az Ószövetség szentjei mind kivétel nélkül egy-egy pillanatban gyümölcsöt hoztak Istennek. Amikor Saul Dávid királyra támad és meg akarja irigységbe ölni. És egy éjszaka Dávid bemegy Saulnak a táborába, és ott alszik a király. És azt mondja Dávid egyik kísérője, öld meg. Nem, az Úr fölkentjét nem ölöm meg. Nem emelem rá kezemet, hanem elviszi a korsóját mellője, vizes korsóját, és mikor megvirrad, átkiált, hogy hogy vigyáztatok ti a királyra, mert nem öltem meg az Úr fölkentjét. És akkor Saul reszketve a félelemtől, fiam Dávid, testvérek, ez az igazi történelem, egyébként tele van vérrel, tele van mechanizmusokkal, testi, pszichológiai mechanizmusokkal, de az ember ki tud belőle törni.
Ez az ember. De mit jelent Szent Máté evangéliumában a szöldőről szóló példabeszéd? Az Úr Jézus ebbe a példabeszédbe egy bizonyos szempontból összefoglalja Izrael történetét. Ahogy beszélni kezdett, rögtön tudták, a szöldős gazda az az Isten, a próféták meg a küldöttek. Minden küldöttet kivégeztek. Izrael úgy tudta Jézus korában, hogy minden prófétát megöltek. Végül fiát küldte hozzájuk. Ez a nagy fordulat Izrael történetébe. Magát az igazi próféták utolsójának tartja. Lezárul az Istentől küldött próféták sorozata. Úgy, hogy a kereszténységgel párhuzamosan 2000 évvel élő zsidóság nem kapott prófétákat. Azért ez is bizonyíték. Jézus ezzel a főpapoknak üzeni. A szöllő az én örökségem. Nagyon súlyos, amit mond, ezt csak húsvét után lehet megérteni. Amikor föltámadván a halálból megmutatta, hogy ő Isten, aki emberré lett. Akkor értették meg, hogy én és az Atya egy vagyunk. Tehát a szöllő az enyém. Én vagyok az örökös. Itt mondja ki, és megfenyegeti főpapokat, nehogy megmeljetek ölni. Nem azért jöttem. De mikor látta, hogy megölik, akkor értük ajánlotta fel az életét. A bűnök bocsánatára. Igen, ezt csak húsvét után értették meg. Hogy a régi szőlő megbukott. Hogy tulajdonképpen az az Isten, aki a szőlő volt, most ő is szőlő lett, tehát ember lett. Testvérek, meg kell fejteni az evangélium, és meg lehet. Mit mond az utolsó vacsorán? Én vagyok az igaz szőlőtő. Az egyetlen. Én tudom úgy szeretni az Atyát, ahogy megérdemli. Én ingyenes cselekedeteket teszek, de ti is, ha rajtam maradtok. Ez a kereszténység, a szent áldozás, hogy Jézussal egy életet élek. Akkor tudtok majd teremni szőlőt, ami az Atyámnak tetszik. Itt egy új közösséget alapít. Milyen csodálatos, hogy nem csak ő a szőlőnek az ura, az Isten fia, hanem ember is lett. Ő lett a szőlő, hogy megmentse az ember és Isten szövetségét, ami nem bukhat el. Az ember mindig elbukik. Most akkor az nem csak az isteni partner hűséges, hanem Isten fia emberré lett, hogy az Isten egy Isten tudjon szeretni. És akik Jézus Krisztusban vagyunk, az isteni természet részese vagyunk, tudunk ingyen szeretni. Ezt mutatja 2000 év szentjeinek története. Ugyanúgy képes meghalni szeretetben a másikért, ahogy a mi Urunk. Tehát Isten nem csak szőlős gazda Jézusban, az emberek ura, hanem maga a szőlő, az egyetlen igaz szőlő, mert emberré lett. Az ő cselekedetei a szeretet ingyenes cselekedetei. Testvérem, hatalmas utat jártunk be. Jövő héten kapsz egy feladatot. Én ezt magamnak adtam. Minden nap egy ingyenes cselekedetet végez. Jézus kérve, feleségednek, férjednek, gyere, nem is tudják, hogy te tetted. Soha ne tudják meg. Szeretetből ingyenes cselekedetet tenni. Testvérek, ez kiöli a bűnt. Ne a bűnnel törődjünk mindig. Nem tudjuk kiirtani az életünkből a bűnt. Csak ezzel. Csak ezzel. Sokat beszélünk mi papok a szeretetről, de nem jól és nem eleget. A szeretet az nem érzés csupán, nem csak morális, az teológia. Isten a szeretet. És ő bennünk akar élni. Gyakoroljuk ezt. Mert azért ott van az ősi vadtő, és hogyha nem gondozzuk, nem ezt a nemes irányt követjük, nem a jézusi ingyenes szeretetben élünk, akkor úgy elburjánzik, hogy elfolytja. És azt mondjuk, hogy lehetetlen. Aki azt mondja, hogy a kereszténység lehetetlen, az nem ismeri Krisztust. Az nem tudja, mi a keresztség, és nem próbálta meg, hogy ingyen szeressen. Amen.